Lázár Ervin, nagyapa meg a csillagok. Nagyapa napközben olyan, mint minden más öreg ember. Azaz egészen mégsem olyan, mert fütyörészni szokott és beszélget az almafáival. Kedveseket mondhat nekik, mert az almafák majdnem mindig mosolygósak. De hát ezt nem furcsálotta Babó Titti, mert ha egy kicsit odafigyelt, ő maga is tudott az almafákkal beszélgetni. Könnyű ez annak, aki tud almafául? Már pedig ők tudtak. Nagyapa is, meg Babó Titti is. Azt nem értette Babó Titti, hogy éjszakánként hova tűnik nagyapa. Mert nagyapa minden áldott este fogott egy hosszú létrát, kalapácsot és szöget tett a zsebébe, és elindult valamerre. Azt sem tudta Titti, mikor szokott nagyapa a létrával hazajönni, mert addigra mindig elaludt. Reggelente néhányszor kérdezte, hogy merre járt az éjszaka, de nagyapa csak mosolygott a bajusza alatt. Még szerencse, hogy Mikka Makka gyakran meglátogatta Babó Tittit, mert ismeretes, hogy Mikka Makka majdnem mindent tud, vagy majdnem tud mindent. Esetleg mindent majdnem tud. Megkérdezte hát tőle Titti, tudja-e, hova jár éjszakánként nagyapa? Hát te nem tudod, ámuldozott Mikka Makka. Nem, mondta Titti, Na jó, elmagyarázom neked. Láttál már csillagos eget? Persze. Azt is láttad, hogy időnként egy, egy, csillag leesik? Láttam, azok a hulló csillagok. És minden nap több is leesik, igaz? Folytatta Mikka Makka. Igaz. Ez azt jelenti, hogy egyszer csak elfogynak az égről a csillagok? Ilyet meg Babó Titti. Na látod, mosolyodott el fölényesen Mikka Makka. Azt gondolod, hogy minden nap kevesebb csillag van az égen? Én aztán nem. Nem is gondolhatod, mert nincs kevesebb. Bár ezt nem egészen értem, komorodott el Babó Titti. Minden nap leesik egy csomó, és még sincs kevesebb. De nincs ám, mert nagyapa minden éjjel összeszedi a lehullott csillagokat, a létráján fölmászik az égig, és szépen visszaszögezi mindeniket. Babut itt is hallgatta átva És mi lesz, kérdezte suttogva, mi lesz, ha nagyapa meghal? Ó, te bíkslicc! nézett rám meg rovóan Mikka Makka. Hát nem tudod, hogy nagyapa soha nem hal meg. Az lehet, hogy egyszer majd már nem jár ki az almafáival beszélgetni, meg talán veled se beszélget, velem se. De minden éjjel veszi a létráját, összeszedi a lehullott csillagokat, és mind visszaszegzi az égre. Mindörökké a világ végezetéig. Bizony, babó Titti, ilyen nagyapád van. Lázár Ervin, a hétfejű tündér. Nem volt nálam csúnyább gyerek Az Azaz, hogy mit beszélek, hetet hét országon nem akadt nálam csúnyább gyerek. A lábam gacsos volt, a hasam hordóhas, a fejem úritök, az orrom ocsmonda, egyik szemem jobbra nézett, másik szemem balra nézett. Hívtak emiatt kancsalnak, bandzsalnak, sandának, bandzsának, kancsinak, bandzsinak, árokba nézőnek. Tyúk mellem volt. Suta voltam, fülem, mint az elefánté, harcsa szám volt, puklis karom, a termetem gírbegurba. Hát ilyen csúnya voltam. Vagy még ennél is csúnyább. Úgy szégyenkeztem emiatt, hogy még senki rácpácegresen. És ford bennem a dű, emésztett a méreg, rágtam magam, elöntött az epe. Miért vagyok én ilyen csúnya? Kiért? Miért? Mi végre? Ki végre? Két zenész lakott a szomszédomban rácpácegresen, jobbról rácegresi, balról Pácegresi. Rácegresi tudott furujázni, Pácegresi nem. Rácegresi azt mondta nekem. Csúnya vagy, csúnya vagy, de azért rád is süt a nap. Ha egyszer jó szíved lesz, el is felejted, hogy csúnya vagy, és meg is szépülsz tőle. De én nem akartam jó lenni. Szép akartam lenni. Mérgelődtem, acsarkodtam, kardoskodtam, epéskedtem. Pátszegresi meg azt mondta, olyan randa vagy, hogy nem lehet rád nézni, téged elvarázsoltak. Ez a hétfejű szörny varázsolt el téged, biztos, aki itt lakik csodaországban, azt kellene megölnöd. De amikor olyan szépen énekel, mondtam neki, Pátszegresi legyintett. Álnok ének az, mondta, így csalja törbe az áldozatait. Ez a hétfejű szörny, vagy hétfejű sárkánya, vagy hétfejű boszorka, ott élt hozzánk közel. Mert Ráczpác Egres a négyszögletű kerekerdő közepén van, és innen csak egy ugrás ajaktan kutarbani király palotája, és a palotta mögött meg rögtön kezdődik csodaország. Ott lakott ez a hétfejű micsoda. És esténként gyönyörűen énekelt. Hét szólamban mind a hét szájával más szólamot. Hát ő varázsolt el engem. Ő miatta lettem ilyen rút. Na megállj, gondoltam magamban. Elhatároztam, hogy megölöm. Ez az egyetlen lehetőség, helyeselt Pácegresi a zenész, aki annyira nem tudott furujázni, hogy már nem is akart. A furujája is tömör arany volt, lyuk volt rajta ettől kezdve minden nap edzettem, hogy legyőzhessem a hétfejű szörnyet. Hétfőn sárkánytejet ittam, kedden lándzsát szórtam, szerdán karddal hadakoztam csütörtökön baloskával, pénteken péklapáttal, szombaton szabjával, vasárnap vassal, vérrel, vencsellővel. Meg is erősödtem hamar, és egy éjszaka nekiindultam karddal, láncsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Megöllek, gonosz szörny, megöllek, elvarázslóm, ropogtattam a fogaim között. A talpam alatt rídogáltak a füvek, csak mentem. Bim, bum, mit nekem füvek? A fejem felett recsegtek, sírdogáltak a fák, csak mentem. Dim, döm, mit nekem fák? Az ég sóhajtozott, a föld nyeszörgött, csak mentem. Zít, zúgy, mit nekem ég, mit nekem föld? Hajnaltájt értem csodaországba, még alig-alig pirkadt, de rátaláltam a hétfejűre. Ott aludt egy eukaliptuszfa alatt, be volt hunyva mind a tizennégy szeme. Nosza, nekiestem. Súgy, levágtam az első fejét mintha egy húr volna el, földtől holdig érő, megzengett a világ. Fölébredt persze, álmélkodva bámult rám tizenkét szemével. Nem kíméltem, nyisz, levágtam a második fejét is. Illatok szabadultak el ekkor, kikerics, fodorment a kakukfű, orgona és nárcisz illata. Felém nyúlt, meg akart fogni. De nem hagytam magam. Dolgoztam keményen a karddal, láncsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencselővel. Lehult a harmadik feje is. Források, csermelyek bugyogtak fel egy pillanatra. A negyedik is. Aranyhajfonatok libbentek, stűntek el a fák között. Az ötödik is. Felcsilingeltek, s elhaltak szánhúzó lovak téli csengettyűjük. A hatodikat nagyon féltette. Húzta, óvta, de nem menekült. Lenyisszantottam. Harang szólalt meg akkor. Sok békességes harang. Egyre halkabban, egyre halkabban. De akkor jaj, elkapott. Szorosan magához ölelt, mozdulni se tudtam. A fejem épp a mellére szorult, hallottam a szívdobbanásait. Kop, kop, dobogott a szíve. És azt kérdezte tőlem. Mit vétettem én neked, emberfia? Megölhetsz, mondtam neki, szétroppanthatsz, de akkor is jól tettem, amit tettem, mert ilyen csúnyává varázsoltál. Én vagyok a legcsúnyább ember a földön. Fölpillantottam, megláttam a szemét fény lett a szeme, mint szép távoli csillag. Megláttam az arcát, tavak jóságos tükre, föld barna nyugalma, templomok békéje, májusi rétek szépsége. Ilyen volt az arca. Te bolond, te bolond, mondta kedvesem, megcsókolt jobbról, megcsókolt balról, megcírógatott. Ez nem öl meg engem. Ez nem varázsolt el engem. Ez nem bánt engem, ez szeret engem. És már sírtam is. Te úristen, hat fejét levágtam. Elengedett. A tükrében megláttam magam. A lábom egyenes volt, a hasam sima, a fejem hosszúkás, nem voltam se bandzsa, se lapátfülés, se tyúk mellő, se harcsaszájú. Térdre estem előtte. Nem érdemlem én ezt, mondtam neki. Változtas vissza, róttá hiszen hat fejed levágtam. Jaj, csak visszaragaszthatnám. Rázta a fejét, hogy nem lehet. Mosolygott. Ekkor kelt föl a nap. Rásütött. Akkor jöttem rá, hogy hiszen a hétfejű tündért akartam megölni. A világ legjóságosabb tündérét. Balga észszel hat fejét levágtam. Mi lesz, ha ez az egy feje is elvész? Engedd meg, hogy a testőröd legyek. Engedd meg, hogy őrizzelek, mondtam neki. Bólintott. Soha többet nem mentem vissza Ráczpácegresre. Ott maradtam a tündért vigyázni. Őrzöm ma is. Láncsával, karddal, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Ne is próbáljatok rossz közeledni hozzá, nem engedem bántani. Mert egy bolond levágta a fejét, csak egy maradt neki. Erre az egyre vigyázzunk, hát mindannyian. Láncsával, karddal, baloskával, péklapáttal, szabjával, bassal, vérrel, vencsellővel. És szeretett. thank you